Mi? Miért csinálja? Miért kell föl? Miért harcol tovább? Talán azt hiszi, hogy valami többért küzd most, mint a saját élete. El tudja mondani, mi az? Tudja egyáltalán? A szabadság? Igazság? Talán a béke? Esetleg a szerelem? Illúziók, Mr. Anderson, az észlelés játékai. A labilis emberi elme ideiglenesen kivetülő déli mágiai, amikkel próbál megalapozni egy valójában értelmetlen és céltalan létet. Valamennyi pontosan olyan mesterséges, mint maga a mágiász. Noha, olyan bárgyúságot, mint a szerelem, csak az ember teremtett. Ön bizonyára látja, Mr. Anderson. Bizonyára tudja már, hogy nem nyerhet, tehát értelmetlen a harc. Miért, Mr. Anderson? Miért? Miért ilyen makacs? Mert így döntöttem.